Az első, amit látok, hogy Zsuzsi, te vitted oda. De mivel te egy kicsit jobban vagy, és az a démoni sötét erők jobbnak látták, ha leülnek a mama mellé, először csak elkezdték simogatni. Ketten. Tehát az ő energiájára kapcsolódtak rá. Ezt hívják a negatív lelkek, az anyu energiáját. Úgy látom, hogy olyan, hogy eleinte, minthogyha játszanának, és ilyen energiával, mintha egy tollal az órát csiklandoznák. És ezáltal állandóan törölgeti, mint hogyha lenne ott valami. A két lélek, főleg az egyik, az sokkal nagyobbnak, erőteljesebbnek és sötétnek látom. Az nagyon jót nevet ezen az eseményen. Még átjárót nem látok, de már rezgéseket, hangfrekvenciát küld, hogy ez olyan, mintha egy alagutat nyitnának, hogy egy átjárót. Még nem látok átjárót, de azt látom, hogy a többi energia, ami majd jönni akar, az nagyon közel van. Tehát először anyunak megcsinálom a védelmet, és inkább mondhatom azt, hogy az egész ház alá teszek egy védelmet. Egy határó piramist, egy gólát kell, hogy most csináljak. Így mutatják nekem, kristályból, üvegkristályból. Angyalokat látok körülötte belépni a kristályba, és közben a kristály körül látom az én segítőimet, a 7 mestert, persze látom magamat, és mögöttem jó fél méterrel magasabban ott látom Totot, aki fogja a bal vállamat. És akkor elkezdjük most a takarítást. Na most tudni kell, hogy a hangfelvételt mindig kikapcsolom, mikor dolgozom, hogy avval fölöslegesen ne teljen az idő, hogy hallgassd a semmit. A kisebb negatív lélek az egyből megadta magát, tehát látványosan nem ellenkezik. Ez olyan, mintha a nagyobb negatív léleknek a gyermeke lenne. De ezek ilyen sötét, vöröses árnyékként mutatkoznak. Tehát nem tartozik a sima szellemvilág közé. Sötét erőket támogatják. Úgy látom, mintha valamivel lefújták volna a kis lelket, a kicsit, és ez olyan, mintha egy mély transzba esett volna, és könnyen elviszik a fényben. Mint tudod, mindent fénnyé változtatok, a fényben viszek mindenkit. És majd a teremtő eldönti, hogy hogyan tovább. A nagyobbik sötét erő nagyon nem akarja hagyni magát, és először
olyan, mintha a lábát kötöznék össze az angyalok. De hajlong, mint egy fűszál, ahogy fújja a szél, hogy teljesen minden energiáját szépen lassan felfelé húsba kell kötni. Folyamatosan azt mondja, hogy ez nem igazságos, ez nem igazságos. Most már megint úgy látom, hogy teljesen be lett bójázva ez a sötét lélek. És ez a pólya, ez ilyen fényé, aranyozott fényé vált, és ezzel az aranyozott fénnyel keresztül tudnak ebből a hatágú, hatcsillagú kupolából kilépni. Tehát azért fontos szerintem ez, hogy hatágú legyen, mert ide csak olyan magasabb szférák, angyali jelenlétek tudnak bemenni és kimenni, akik erre méltóak. Tehát egy nagyon-nagyon szeretett, nagyon-nagyon magas rendű energiák. És most, hogy eltávolították ezt a két szerencsétlen lelket, akik valamikor emberként szolgálták a Földet, és már olyan tiszta a légkör, hogy mi is beléphetünk. És nézzük tovább, hogy kell-e valamit csinálni. Anyukád nagyon meg van ijedve, nagyon el van keseredve, tehát látom azt, hogy az asztrál világban, az asztrál testem, ott van anyukád előtt, körülötte a 7 úréstort, lehajolok, inkább legugolok, és megfogom anyukádnak a kezét. Nagyon sír. Nagyon el van keseredve. És félelmetesen egyedül érzi magát. Azt mondja, hogy mire való ez az élet így. Ennek már nincs értelme. Próbálom megnyugtatni. Reményt adni, hogy nézd az öregkornak is a szépségét. Örüljön a fiataloknak, gyerekeinek, az unokáinak. Ja, és a kicsinek azt mondja, arra felcsillant a szeme. Szerintem őt nagyon-nagyon szereti. Azt mondja, hogy keveset van ott. Szíve mélyén szeretné többet látni. Mellesleg Hajnit is nagyon szereti. Hajnikám nagyon szeretettel gondol rá. De a lelkében látom, hogy benneteket is nagyon szeret, téged is, Zsuzsi. Timit is. Azt mondja Timire, hogy Timi egy kicsit konok. Ő kemény. Most járattatom, hogy szabaduljon fel a lelke, és hogy töltődjön fel energiával.
Azt mondja, hogy jó, hogy itt voltam, mármint én. És köszöni, mert most könnyebben és jobban érzi magát. Most még egy kicsit elidőzök, energiával próbálom feltölteni. Még egy kicsit megpróbálok, Zsuzsi, rajtad is elidőzni, hogy hogyan, vagy hogy került rád ez a két lélek, amit elvittél magaddal, és anyunál leragadt. És ahogy kezelítelek téged és a házad, persze nálatok is gyorsan megcsinálok egy védelmi rendszert, mert látok sötét foltokat. Az udvaron, teraszon, ott már mutatta magát két sötét folt, és nem akarok addig bemenni, még nem csinálom meg a védelmet. Itt inkább a háznak a merkabáját próbálom beaktiválni, rendbe tenni, mert hogyha az jól működik és jól forog, akkor megint kiszűri, kilöki magából a negatív energiákat, oda nem illő lelkeket, sötét erőket. Hát látom azt, hogy nagyon sok, tényleg sok ilyen sötét foltok, energiák takarodnak energetikailag, mint hogyha ez a merkaba csak úgy dobálná kifelé. A fény csak úgy szívja magába ezeket a sötét foltokat. Na most ezek nem biztos, hogy mind lelkek, de lehetnek lenyomatok, rossz energiák, fájdalmak, oda nem illő negatív energiák. Most a merkaba ezeket takarítja kifelé, és ahogy ezek dobálják, ez a forgás által, hogy dobálják kifelé ezeket az energiákat, azt látom, hogy a sötét energiák, amik eddig távoztak, most már nagyon elenyészve, és egész más színben még egy-kettő távozik. Várok, még tökéletes fényben nem lesz a merkaba a ház. Azt mondjatod, hogy ezt jól csináltam, mert ezzel helyreáll a háznak az energiája, és hogyha a háznak az energiája rendben van, akkor a benne élők is nagyon szépen visszaállnak, fénnyel telítődnek, és jól érzik magukat. Hogy nyugodj meg, nem szabad, hogy legyen semmi és senki. Figyelj a dolgokra. Puszillak benneteket.